Sziasztok, Nemes Gizella vagyok, villamosvezető. Egy pár perces videóban bemutatom neked az elmúlt 3 évem életképeit. És ebből kiderül, hogy imádok utazni, de ezt nem az egyes villamoson teszem meg, azt is szeretem, meg nem is abból a fizetésből. 3 éve network marketinggel is foglalkozom a villamosvezetés mellett. Egy nagyszerű csapattal dolgozom együtt, egy olyan emberekkel, olyan értékes emberekkel körülvéve, akik segítik a munkám. Komoly üzletemberek és üzletasszonyok, köztük Gujka Krisztina, aki közvetlen menedzserem, aki mindenben segíti a munkámat, abszolút. És olyan szinten biztat, segít, amit én el sem tudtam volna képzelni, hogy létezik ilyen. Én azt mondtam, hogy igen, a filmekben, de a való életben ilyen nincs. Hát, mondom nektek gyerekek, hogy van, és hogy voltak-e fenntartásai? Voltak az elején, persze, hogy voltak, mindenkinek vannak, ez ilyen piramis, nekem erre se időm, se pénzem, meg csak gondolkodtam azon, hogy ha minden nap én csak azt teszem, hogy felkelek reggel, hajnalban megyek, kiállok kocsiszínből, megyek az egyesen, hazamegyek, és nem történik velem semmi. Azt a napi malomkereket, vagy mókuskereket taposom, és elszáll az élet. Meg az is kifogás volt, hát most 50 évesen, vagy 47 évesen, amikor kezdtem ezt az egészet, akkor az már késő. Hát mit kezdek én 47 évesen? Bármit, gyerekek, bármit megtehetsz, mindegy, hogy hány éves vagy. Ha van egy álmod, ha van egy jövőképed, akkor nem mondj le róla, tegyél érte. Figyelj, az idő mindenképp eltelik. És hogyha nem teszel semmit, és felteszed, amikor már oda kerülsz, hogy halálos ágyadon vagy, akkor megkérdezed, hogy Úristen, de bánom, hogy nem tettem meg ezt, vagy nem tettem meg azt. Tedd meg ma azt, amit meg kell, hogy tenned. Ha úgy érzed, hogy igenis nem jó az, amit most ahogy élsz, vagy akkor harcolj magadért, mert megéri harcolni magadért. Nézzétek meg, hogy mennyi minden történt velem. Elképesztően jó, értékes emberek vesznek körül, sokat tanultam, nagyon-nagyon sok új ismerettséget szereztem, nagyon-nagyon sok könyvet, hanganyagot hallgattam ahhoz, hogy így gondolkodj. Ne gondoljátok, hogy én mindig így gondolkodtam. Jaj, dehogy. Volt ott sírás, rívás, nyavajgás, mert mindig panaszkodtam, hogy ez van, az van. Gyerekek, én mondhatom, hogy bármilyen, vagy bárhonnan jöttél, meg tudsz változni, csak akarnod kell. Neked kell akarnod, hogy változtass az életeden. Egyedül neked senki nem fog tudni neked segíteni. És addig, amíg mint ahogy én is, mindig mást okolsz a saját problémáid miatt, hogy most ez a hibás, most az a hibás, most vagy a kormány, vagy a párod, vagy anyád, vagy apád, vagy valakit, addig nem fogsz tudni haladni, hidd el, én is így voltam, mindenkinek panaszkodtam mindenről, mindenki ilyen volt, meg olyan volt, meg szegényén. Hát most jöttem arra rá, hogy én vagyok a felelős az életemért. Én. Egyedül én, senki más. És az én döntéseim azok, amik az életemet viszik elé. Ha én úgy döntök, hogy panaszkodom, és folyamatosan tovább, és csinálom minden nap ugyanazt, akkor én ugyanott fogok maradni 10 év, 20 év múlva is, ahol eddig voltam, egy lelkileg kiégett, zombi üzemmódba kapcsolt ember. De hogyha én úgy döntök, hogy igenis nem hagyom magam, és változok, és változtatni akarok az életemen, akkor higgyétek el, van rá eszköz. Van rá eszköz, amit felhasználhatsz, hogy elérd azt, amit szeretnél. És az a network marketing. Nagyon jó dolog. Minden rosszat hittem róla, mindent, amit el lehet képzelni, addig, amíg el nem mentem egy rendezvényre, és meg nem néztem azt, hogy rájöttem, hogy úristen, hát ez teljesen nem arról szól, amit én gondoltam róla. Itt arról szól, hogy embereknek segítesz, itt arról szól, hogy az egészségedet rendbe teszed, itt arról szól, hogy fejlődsz, tanulsz, önbecsülést, önértékelést. Reggelig tudnék beszélni róla. Ez egy ilyen kis motivációs videóra sikerült, de én úgy érzem, hogy akinél kell, annál be fog találni.
mivel én is, higgyétek el, nagyon sok éven keresztül kerülgettem ezt az egészet, mint a forrókását. Sokan meghívtak több helyre, nem, hagyjatok engem, így. Aki megérett arra, hogy változtatni szeretne, azt én most hívom meg a csapatomba. Nagyon nagy növekedésben vagyunk, lendületben van az egész csapat. Ha akarsz fejlődni, ha akarsz pénzt keresni, ha akarsz tanulni, új embereket akarsz megismerni, és egy nagyszerű csapathoz akarsz tartozni, és jó csapatjátékos vagy, akkor szívesen vállalok a csapatomba. Szia, keresd meg személyesen!